Ennek a panelnek a témája az egy témája van, de két aspektusból vizsgáljuk. Az akkumulátorgyártás, ami ugye most az egyik fő tematikája a jelenlegi kormányzat újraiparosításának vagy iparosítási programjának, és tehát ugye maga az akkumulátorgyárak és akkumulátorgyártás, valamint az ország energiaellátásának a lehetőségei, hogy állunk, és hogy ennek az elképesztő iparfejlesztésnek, amiket itt a program bejelent, annak mi a valóság alapja és mit lehet csinálni. A panelnak a résztvevői, a mellettem ülő Székely Tamás, a Megyikői Dolgozók Szakszervezetének az elnöke, és Semegi Rihárd, aki atomkutató, ezt mondj el egyszer, hogy atomerőmű üzemeltetési szakmérnök. Köszönöm szépen, bocsánat. Én moderátor szűz vagyok, úgyhogy ez az első moderátorságom. Mielőtt elkezdenénk, én szeretném Tamásnak megköszönni, hogy itt ezt a 3 napos fesztivált most már másodszorra szervezhetjük, hiszen itt ez a VDS-nek a törzse, úgyhogy, és itt mindig nekünk nagyon jó helyünk van, úgyhogy tényleg ezt köszönjük szépen. Azt szeretném kérdezni először Tamásnak, kezdjük azzal, hogy mit lehet ma tudni? Hány akkumulátorgyár van most? Mik a tervek, hogy hány akkumulátorgyár fog épülni, vagy az ehhez kapcsolódó ipari, tehát más, nem akkumulátor, de a hozzájuk kapcsolódó ügyeket gyártja? Ehhez kik a tulajdonosok, tehát honnan jönnek, Kínából, Amerikából, milyen a velük való viszony, van-e egyáltalán viszony, lehet-e szakszervezeteket alapítani, és hogy egyáltalán hány ember kell ahhoz, hogy ezekhez a tervekhez elég munkavállaló legyen. Tehát azt erre szeretnének kérni, hogy mondd el nekünk, hogy szakszervezeti szempontból hogyan áll ez az ügy. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, nagy tisztelettel köszöntök én is mindenkit, és először is szeretném leszögezni, hogy gazdasági szempontból én sem tartom egyébként az akkumulátorgyártást itt Magyarországon ebben a formában egy nagyon kiemelkedő stratégiai célnak, de azt tudni kell, hogy Európában óriási verseny van, és ebben egyébként igaza van a kormányzatnak, óriási verseny van az akkumulátorgyártásért. Az ágazatban a tervek szerint egész Európában összesen mintegy 800 000, 1 millió ember fog dolgozni, hogyha minden gyár felépül, és ebből a mi számításaink szerint Magyarországon a jelenleg bejelentett akkumulátorgyártáshoz köthető valamennyi cég foglalkoztatottait összeadva mintegy 30-35 000 emberre van szükség. Ami a jelenlegi gyártást illeti, kettő gyár üzemel. Az egyik a Samsung, ami ugye a Gödön van, és a másik az pedig az SK On és az SK Battery, ami részben Komáromban már régóta, 2018 óta működik, és most nem sokára áll össze az iváncsai gyáregységük, és ez a 3, hogyha így lehet mondani, 3 gyár az, ami ténylegesen akkumulátor gyárt. Amíg menet közben bejelentésre kerültek a különböző gyárak esetében, ez egyelőre még csak tervrajz, illetve hát Debrecenben elég komoly építési fázis indult el az elmúlt időszakban. Egy biztos, hogy nagyon összekeverednek a fogalmak és a tények, tehát aki akkumulátor alkatrész gyárt, az nem akkumulátor gyár. Tehát az akkumulátornak vannak különböző részei, mint ahogy az autó alkatrészek, vagy az autónak is, és ezeket az akkumulátor egységeket vagy alkatrészeket fogják gyártani többségében kínai és dél-koreai vállalkozások. Ami viszont fontos, hogy
bármit is csinálunk, hogyha a lakosságnak az 50%-a lefekszik a sínre, hogy több akkumulátor és hozzátartozó gyár ne épüljön, akkor is épülni fog. Tehát ez a vonat ez átmegy a sínen. Ebben a kormányzat teljesen elhatározta, hogy ezt végre fogja hajtani. Egy dolog van, hogyha a más nyugat-európai már működő akkumulátorgyáraknak a telepeit hasonlítjuk össze azokkal, akik ide jönnek Magyarországra, hogy más technológiával és olyan energiabázissal rendelkeznek, ami Magyarországon nincsen. Tehát azt tudni kell, hogy az akkumulátornak a fő ásványi anyagai azok elsősorban Afrikában kerülnek kibányászásra. Ez az alapanyag, egy kobalt, nikkel és egyéb ásványi anyagokról van szó, elmegy Kínába feldolgozzák, és ez a feldolgozott alapanyag kerül Magyarországra, illetve Európába. Az igaz, hogy ezek a technológiák nagy mennyiségű vízigényt támasztanak elő, de ezt nem úgy képzelje el senki, mint ahogy régen a klasszikus vasiparban, illetve a szénerőműveknél, ezek a nagy hűtő kéményeknél így kiment a levegőbe a vízgőz, hanem ez egy zárt rendszer, tehát itt egy nagy része annak a vízfelhasználásnak, ami legalábbis a mi eddigi ismereteink szerint, amit kvázi láttunk is technológiailag, az a víznek egy nagy része visszakerül a rendszerbe. Itt különböző, ebben nem is mennék vele, hogy akkor az tiszta víz, szürke víz, barna víz és egyebek. Ami a konklúzió, hogy egyrészt ezek a gyárak, amik Magyarországra jönnek, ezek kevés hozzáadott értéket biztosítanak a jövőre nézve, ami azt jelenti, hogy igazából névek ebből kiindulva olyan nagyon nagy bér színvonalra az akkumulátorgyártásban ne számítson senki. Ugye azt tudjuk, és ezt azért levonhatjuk, hogy a kormányzat az elmúlt időszakban nem emelkedett ki abban a tevékenységében, hogy magas hozzáadott értékű beruházásokat hozzon Magyarországra. Ez annak is köszönhető, hogy teljes mértékben épül le az oktatás, tehát az igazi kihívás inkább ez, hogy már magasan hozzáadott értékű beruházásokat későbbi időszakban nem biztos, hogy megfelelő szakképzett munkaerővel tudnánk kiszolgálni. Egyébként ez még most is probléma, hogy az idejövő akkumulátorgyárak, illetve a hozzátartozó különböző beruházásokhoz a mérnöki, magasan kvalifikált munkavállalók az egész biztos, hogy az elején nem magyarok lesznek. Az is tény, és erről azért keveset beszélünk, hogy azok a nagy nevű cégek, mint például most az SK-t tudjuk, illetve a CL2 is, akivel viszonylag kezdetleges, de teljesen normális kommunikációs kapcsolatunk van szakszervezetként. Ők elkezdtek már különböző oktatási intézményekkel együttműködési megállapodásokat kötni annak érdekében, hogy azok a tanulók és azok a képzési formák, amelyeket Debrecenben vagy például Dunaújvárosban a különböző oktatási intézmények tartanak, hogy így célirányosan már ezekhez a gyárakhoz oktassanak különböző szintű szakembereket. Tehát ez egy fontos lépés, de azt is tudjuk a különböző beruházók megnyilvánulásából, hogy van olyan cég, amely ha felépül a gyár, egészen biztos az első időszakban kizárólag saját, adott esetben kínai munkavállalót fog alkalmazni. Ez is egy érdekes kérdés, hogy milyen formában és milyen jogi környezetben. Azt tudjuk ugye, hogy november 1-től hatályba lép az a törvény, amely a vendégmunkások foglalkoztatásáról, illetve a vendégmunkások magyarországi importjáról szól. Nem tudom, hogy a kedves hallgatóság ezt a törvényt mennyire ismeri, illetve a lehetőséget. Egy biztos, hogy már
ennek a törvénynek a ismerete alapján megkezdődtek azok a toborzó tevékenységek, elsősorban Fülöp-szigeteken, Vietnámban, Indiában, Szingapúrban, ahol különböző mennyiségű munkavállalókat hoznak Magyarországra. Amiről mi tudunk, hogy a Fülöp-szigeti kontingens az december 31-ig minimum 10 000 fő, és ez a 10 000 fő fog az elkövetkezendő másfél évben mindösszesen 200 000 főre nőni. Tehát itt azért lesz munka. Nyilván, hogy ha az akkumulátorgyártóktól egy kicsit elvonatkoztatjuk és a munkavállalókra fókuszálunk, akkor itt nem csak gyárakban, hanem különböző szolgáltató tevékenységben is lesznek vendégmunkások. Gondolok itt elsősorban a szociális területen, a vendéglátásnál, ugye a különböző hotelben, a takarító és egyéb konyhai munkára már nagyon nehézen lehet egyébként munkavállalókat találni Magyarországon. Nyilvánvaló ez a bérszínvonalat is egyébként befolyásolni fogja. Az én meglátásom szerint azzal, hogy a munkavállalók egy része külföldről lesz, és ráadásul a földnek a keleti közép-ázsiai részéről nem lesz akkora ütemű bér emelési trend, mint ami mondjuk az elmúlt 5-6 évet jellemezte. Ebben egyébként szerintem komoly konfliktusai is lesznek a magyar munkavállalók tekintetében. Ki fog ürülni egyébként a szakképzett munkaerőpiac, hogyha ez így megy tovább, és egyre inkább külföldi munkaerőre lesz szükség. Ugye a számokat hallva, a miniszterelnök az elkövetkezendő két és fél évben 500 000 munkavállalóval számol, akit külföldről fogunk importálni. Ennek egyébként maga a szám, abban egyébként a munkáltatói szövetségekkel egyetemben nagyságrendileg ez le is fedi egyébként a valóságot. Tehát ez azért, hogyha azt számoljuk, hogy ma Magyarországon itt egy 4,5 millió munkavállaló van a KSH adatai szerint, amiben 700 000 ember, ezt nagyon kevesen tudják, 700 000 ember szerepel, akik külföldön dolgoznak. Tehát ténylegesen Magyarországon 3,8 millió munkavállaló van, hogyha ezt az 500 000-et hozzáadjuk, akkor ez több mint 10%-a lesz a Magyarországon dolgozóknak. Ez azt jelenti, hogy szakszervezeti szempontból nekünk erre nagyon föl kell készülni, mert nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy a 2012-es munkatörvénykönyv alapján kollektív szerződést csak ott lehet kötni, ahol 10%-os a szakszervezetnek a szervezettsége. Tehát ott, ahol elveszítjük adott esetben ezt a 10%-ot, ott egyik napról a másikra megszűnhet a kollektív szerződés, ezért sem mindegy az, hogy a vendégmunkásokat a szakszervezetek szervezni fogják, vagy sem. De visszatérve a akkumulátorgyártásra, nagyon sok esetben azt látszik, hogy van egyfajta ellenállás az akkumulátorgyárak, a kiszolgáló gyárak tekintetében. Ez teljesen érthető. Tehát az a fajta metodika, amivel a kormányzat idehozza ezeket a beruházásokat úgy, hogy tulajdonképpen már a polgármester sem tud arról, hogy mi fog épülni a saját településén. Ez jól jellemzi ezt az egész trendet. Ennek ellenére én azt látom, hogy ahelyett, hogy leülnének a szereplők és végigbeszélnének mindent, elindult egy nagyon komoly kampány a beruházásokkal szemben. Ez azért veszélyes, mert azt látjuk, hogy azok a dolgozók, akik mondjuk korábban máshol dolgoztak, de jelen pillanatban nincs munkájuk, vagy a település közel van a gyárhoz, vagy a potenciális gyárhoz, de ők nem költöznének el sehova. Ezeknek a munkavállalóknak a döntését nagyon-nagyon befolyásolja ez a fajta drasztikus, én azt gondolom, inkább hisztériakeltés,
És ez azért veszélyes, mert ezek a gyárak fel fognak épülni, és munkavállalókat fognak alkalmazni. Hogyha elriasztjuk azokat a dolgozókat, akik a lakóhelyükön szívesen dolgoznának ezekben az üzemekben, nem biztos, hogy a technológia legnehezebb részén, lehet, hogy a kiszolgáló területen dolgoznának, és meg fogják hallani azt, hogy akkumulátor, hú, akkor én ott nem fogok dolgozni, ezzel veszélyeztetjük egyébként ezen munkavállalóknak az egzisztenciáját. Ezt onnan lehet tudni tapasztalatként, hogy ugye a vegyi szakszervezet nagy részben valamilyen vegyipari tevékenységhez kötődő területen dolgozik, és ezt mi most sorozatban éljük meg, hogy egyre kevesebb fiatal választja azokat a szakmákat, amik a vegyiparhoz köthető, legyen az vegyipari technikus, akár vegyészmérnök, és ez nagyon komoly problémát fog jelenteni a jövőben. Tehát ezt mindenféleképpen át kellene gondolni. Azzal viszont teljesen egyetértek, hogy ez az akkumulátorgyártási ütem, ez iszonyatos nagy ökológiai lábnyomot fog hagyni Magyarországon. Ezért én azt javasolnám, hogyha leültetnének a politikusokkal, bár ezt többször jeleztük neki, hogy inkább arra kéne fordítani a hangsúlyt, hogy az eddig szétvert különböző ellenőrzési rendszereken, gondolom itt a munkavédelem, a környezetvédelem, a munkajog és az egészségügyi monitoring rendszereket kellene újra átgondolni. Ebbe a rendszerbe kellene nagyon-nagyon sok szereplőt bevonni, többek között mondjuk a szakszervezeteket is, és olyan hálózatot üzemeltetni, amely független, és nagyon szigorúan ellenőrzi ezeknek az üzemeknek a működését, legyen az a munkavállalókkal való bánásmód, a munkavédelem, a munkaegészségügy és a környezetvédelem. Erre kellene a hangsúlyt fektetni, és én azt gondolom, hogy ezzel egyébként talán a lakosságot is meg lehetne nyugtatni. Az egy másik kérdés, és ez jól látszik az elmúlt időszakban, hogy a kormányzat fittyet hány a jelenlegi már működő vagy félig működő beruházók tevékenységére, legyen az akkumulátor hasznosító, illetve feldolgozó üzem, láss Bátorterenye, egyébként röhög a markában a cég, meg Bátorterenyei cégnek 2 telephelye van, az egyiket bezárták, és Sziget-Szentmiklóson ugyanaz a cég tevékenysége folytatódik tovább. 64 fő dolgozik egyébként ennél a cégnél, tehát még az se probléma, hogy Bátorterenyéről áttelepítik a dolgozókat Sziget-Szentmiklósra. Ezek már ugye nem kerültek fókuszpontba, és ugye összességében 10 millió forintot ér 2 ember halála. Az is tény egyébként, hogy például az ilencsai baleset, illetve haláleset nem az akkumulátorgyár cégének a munkavállalói voltak, erről sem beszél senki, hanem annak a market generál kivitelezőnek, amely ugye a kormányzati NER-be van bekötve, azoknak az alvállalkozói voltak, és itt elsősorban ezeknek a cégeknek a vezetői felelősek a különböző balesetért és halálesetért, mert egyrészt nem készítették fel azokat a dolgozókat, sem munkavédelmi tudásban, sem pedig munkavédelmi felszerelésben, hogy milyen területen fognak dolgozni. Tehát nem védve természetesen ezeket az akkumulátor cégeket, mert megérik a pénzüket, de azért sokkal jobb lenne, hogyha tisztán látna mindenki mindent, mert csak úgy fogunk tudni előre menni, majd az energiaellátással kapcsolatosan később. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönjük ezt a nagyon tartalmas előadást, és az én álmaimban én már fél éve szervezem ezt a panelt, és azt szerettem volna, hogy itt legyen Káposznyák István, akik Debrecenben önkormányzati képviselők lett. És csak úgy jól érzem, hogy mekkora hisztéria, politikai hisztéria van ebben az ügyben, hogy nyilván természetesen mi a tanárség szakmai alapjain megyünk ebben az ügyben, és ezért az István egy nyilvánvalóan ellenzéki
képviselő ott a debreceni önkormányzatban, de hát ugye kifejtette a véleményét, hogy az akkumulátorgyártás azért nem az ördögtől való, és hogy hát nyilván megvannak a problémáink, de azért ne dobjuk már ki a fürdővízre a gyereket, és azonnal bele is került ő ott helyben is egy ilyen, akkor te most akkor Fideszes vagy című adásban, ami borzasztó káros. Egyébként a kormányzat tényleg megy, mint az úthenger, és elképesztő dolgokat csinál, de cserébe a másik oldalon nagyon nehéz nem konstruktívan, hanem értelmeseket mondani, mert hogyha kicsit is eltérsz a hisztériát, akkor azonnal ellenség vagy, és ott vége van az egésznek. Jó, ezt csak ennyiben szerettem mondani, de hogy István is itt lett volna ma, de sajnos egészségügyi problémáknak nem tudott részt venni, de én majd nagyon szeretném, hogy ilyen vagy ehhez hasonló fórumok legyenek ott Debrecenben is, mert szerintem borzasztóan kell elvinni az értelmes beszélgetést és az értelmes vitát ezekbe a településekre, oda a helyre, hogy az emberek információkat kapjanak, és ne csak hisztériát akár az egyik, akár a másik oldalról. Én most Ricsit szeretném megkérni, hogy akkor tényleg arról beszélésünk, hogy hogy állunk most energetikailag, energiaellátás ügyileg Magyarországon, és hogy ez az elképesztő, a Tamás azt mondta, hogy 500 000 embert akarunk ide behozni, vagy a jelenlegi kormányzat, és azért, hogy ipari termelés nőjön, ez egy hihetetlen iparosítás, hogy ennek energiaellátásra van szüksége, amire ugye mondott a kormány dolgokat, de hogy ennek van alapja, nincs, mennyire ideális ez, ezt szeretnénk erről információkat kapni. Nagyon szépen köszönöm. Na, szóval egy ilyen közhelyen kezdeném. Ez az egész akkumulátor gyártás és akkumulátoriparnak a felfuttatásához kapcsolódóan van egy ilyen közmondás, amit fennék szoktak mondani, hogy előbb az ólat, aztán a disznót. És nagyjából így megpróbálok rávilágítani a lényegre, mert nagyjából így áll az ország ebbe a kérdésbe. Tehát egyrészt két oldalról próbálom megközelíteni, hogy egyrészt van az akkumulátorgyárak nélkül is egy borzasztó villamosenergia igénynövekedés. Ennek vannak konkrét különböző szabályokba lefektetett okai, és vannak életmódbeli okai. Ilyen szabályok például az EU-nak a különböző ilyen elektrifikációs törekvései, mint hogy például megpróbálják kivezetni, most a pontos dátumot nem tudom, a gázkazánokat. Tehát most tényleg nem akarok hülyeséget mondani, de 2020-valahánytól nem lehet már új gázkazánt felszerelni lakóépületbe. Arra próbálnak törekedni, hogy ezeket a gázos fűtési módokat váltsuk ki elektromossal. De most az energiaválságnál is meglátszódott az, hogy csomóan elkezdtek klímát felszerelni, klímával fűtenek, hőszivattyúval fűtenek. Ezek mind elektromos áramot fogyasztanak. És akkor még ne beszéljünk arról, ami mondjuk már közvetlenül kötődik az akkumulátorgyártáshoz, hogy maguk a elterjedő elektromos autóknak az gyártással is elektromos áramot igényel, és az üzemeltetésük is elektromos áramot igényel. Na most a magyar villamos hálózat az, mint Magyarországon nagyon sok minden, ez egy kicsit lemaradásban van. Tehát abszolút nincsen se az ipari szinten felkészülve arra, hogy itt borzasztó nagy többlet kapacitások jelenjenek meg, se a háztartási szinten. Tehát most tényleg nem közvetlenül az akkugyártáshoz kapcsolódik, de a legtöbb panelházban a gerincvezetékek nincsenek olyan állapotban, hogy azt a lakásonként egy-két klímát elbírja. Tehát ilyen szintű problémák vannak, de a nagy országos villamos elosztó és villamos hálózatban is, ipari szinten is vannak komoly problémák. Másik. Körülbelül nagyjából, amit én olvastam, ha minden akkumulátorgyár, amit akarnak, megépül, ez nagyjából egy olyan körülbelül 2000 megawattos többlet villamos energiaigényt jelent. Ezt, hogy kontextusba tegyük, Magyarországnak a jelenlegi villamos energiaigénye 6000 megawatt, ebből nagyjából 4000-et magunknak állítunk elő, és körülbelül 2000 az import. Tehát ilyen kétharmadát megtermeljük magunknak, a többi
különböző külföldi országokból jön be. Na most itt, hogyha bejön ez a plusz 2000 megawatt, akkor 8000 megawatt és 4000, tehát rögtön a import függésünk az felmegy a felére. Tehát a villamos igényeinknek a fele az már importból jön, ami hát egy elég komoly import függést jelent. Ami mondjuk nekem egy kicsit olyan szempontból érdekes most a pártpolitikát behozva, hogy a Fidesz, ami állandóan a szuverenitást meg a nemzeti függetlenséget palástolja, az belemenne egy olyan játékba, ahol a import kitettségünk az 50% fölé menne villamos energiába. Arról nem beszélve, hogyha valóban ilyen szintű importfüggésbe kerülnénk, az a villamos árampiacot is erőteljesen meghajlítaná itt a környéken, tehát gyakorlatilag egyfajta árfelhajtó ereje lenne ennek a kapacitás növekedésnek. Vannak tervek a kormány részéről, hogy ezt hogyan lehetne kezelni. Ilyen tervek voltak a gázerőműveknek az építése, amik viszonylag rövid idő alatt kivitelezhetőek, és egyszerű az üzemeltetés. Na most ezzel egy probléma van véleményem szerint, hogy jelenlegi geopolitikai helyzetben, ugye ezt tudjuk, hogy Magyarországra, Oroszország felől jön, Ukrajnán keresztül a gáz. Azért erre most a jelenlegi helyzetben bármi biztosat alapozni, ez hát minimum azt mondom, hogy hazardjáték. Ugye maga az akkumulátorgyáraknak a koncepció is, amikor kitalálták, arra épült, hogy majd például Ukrajnának viszonylag egész jó energetikája volt a háborúig, majd Ukrajnából olcsó importáramot hozunk be, többek között ezért lett a debreceni helyszín is kiválasztva, mert viszonylag közel az ukrán határ, meg lehet oldani akár az infrastruktúrának a újbóli kiépítését, hogy onnan érkezzen elektromos áram. Ami még az energiához tartozik, azt azért figyelembe kell venni, hogy a jelenlegi energiaválsághoz az is hozzátartozik, hogy az EU egy neoliberális energiapolitikát erőltet, ami alapvetően ilyen piacfetisista módon jár el, holott még a neoliberális fordulat előtt még olyan baloldalinak vagy szocialista országnak nem nevezhető helyeken is, mint Anglia, közel az erőművek meg a villamos ellátásnak a 90-es évekbeli neoliberális fordulatig 100%-os állami tulajdon volt. Ez azért fontos, mert a villamosipart, itt már volt szó akár az előző etapban, hogy bizonyos ágazatokat nem lehet piaci alapon megszervezni, és ugyanilyen a villamosipar is, vagy az energiaellátás is, hogy felhúzni egy komplett iparágat, meg az egész ország jövőjét úgy, hogy az tényleg csak piaci alapon működjön, ez egyszerűen kivitelezhetetlen villamos szempontból, mert a vége az vagy bazi nagy áramkimaradások lesznek, vagy olyan áremelkedések, amit előbb-utóbb már a kormány nem tud majd kisappozni, hogy félelmetes. Például villamos szempontból az is aggasztó, hogy vannak különböző erőműtípusok, és most jelenleg az EU szabályzások miatt nem lehet keresztfinanszírozni. Tehát van egy gázerőmű, ami most a legeslegdrágább, a gáz hatalmas világpiaci ára miatt, és mondjuk van egy atomerőmű, ami az egyik legolcsóbb elektromos áramot termeli, és nincs lehetőség az EU szabályzás miatt keresztfinanszírozásra. És nem tudok számokat mondani, hogy megawatt vagy megajoule-ba mik a euró ára, de nagyjából ilyen 5 és 200 a viszonyszámok, mondjuk egy gázerőmű meg egy atomerőmű között, és egy ideális rendszerben lehet keresztfinanszírozni a két energiatípust.
Most az EU miatt ezt nem lehet megtenni, ami ugye mondjuk ipari szempontból vagy akkumulátorgyártás szempontból annyira talán nem érdekes, mert hogy maximum ez az energia megjelenik az akkumulátorok árában, de mondjuk ugye az energiaellátás az nem csak az iparról szól, hanem a lakossági ellátásról is. Tehát azért erre is figyelni kéne, legalábbis szerintem. És akkor még itt a végére, ja igen, a másik, hogy... Próbáljuk meg ezzel, mert ez ja, jó. Na, ez jobbnak hangzik. Szóval visszatérve még egy gondolat erejéig az... Elnézést, csak már kicsit között. Jó. Jó. Ja, szóval még egy gondolat erejéig visszatérve az elejére, tehát hogy olyan időszakban akkumulátorgyárakat építeni, amikor arról szól a történet, hogy például a hozzám közel álló dolog a Mátrai erőmű, mert gyöngyösi vagyok, hogy amikor arról szól a történet, hogy az EU kitalálta, hogy ki kell vezetni a szénerőműveket, és akkor jött a kormányzat részéről a csodálatos megfejtés, hogy akkor addig járatjuk őket, amíg szét nem hullanak. Csak jött egy energiaválság, és az történt, hogy a Mátrai erőműnek a névleges 950 megawattjából most a legnagyobb energiaválság közepettébe 500 megawattot lehet kiszedni, azért, mert egyszerűen a gépészetet olyan szinten lerohasztották, szánt szándékkal különben, hogy majd addig hajtjuk, amíg megy a bicikli, hogy már Mátrai erőművet nem lehet üzemeltetni teljes kapacitáson. Tehát nagyjából ez a magyar energetikának a jelenlegi állapota, úgyhogy én finoman szólva az energiaellátás szempontjából szkeptikus vagyok az egésszel kapcsolatban. Itt, ha lenne egy 5-10 éves fejlesztési időszak, már mögöttünk, akkor azt mondom, hogy ez egy működőképes dolog lenne, különben egy kicsit az energetikai részről kiszakadva egy-két gondolat erejéig. Én különben ezt az elektrifikációt egy blufinak tartom, amit szerintem, ha nem is most, de egy 5-10 éven belül ki fog durranni. Tehát, hogy most nagyon úgy tűnik, hogy ez az akkumulátor történet, ez nagyon fut, de szerintem ez egy blufi. És nagyjából ezzel zárnám részemről a gondolatokat. Még egy kérdés belefér itt a... Mondjad, és akkor egy fontos dolgot, ami az energiaellátást, és egyébként sok mindent helyre kellene tenni. Tehát az, hogy ezek a gyárak és a meglévő gyárak, független az akkumulátorgyártástól. A villamos energiát azt nem az államtól veszik ezek a gyárak, hanem különböző kereskedelmi cégektől, amelyek nem is biztos, hogy Magyarországon működnek. És ők biztosítják egyébként a megfelelő áramnak a hozzáférését. Az már egy másik kérdés, hogy a magyarországi villamosenergia hálózat ezeket a bizonyos szolgáltatásokat biztosítja-e. De ne felejtsük el, hogy az a régió, ami most az akkumulátorgyártás fókuszába került, tehát ez a Debrecen és Nyíregyháza vonzás körzete, ez a TITÁSZ nevű villamosenergia hálózathoz tartozik, annak a tulajdonosa pedig Mészáros Lőrinc. Tehát az az igazság, hogy minden egyes kilowatt, amit ezek az akkumulátorgyárak megvesznek, akár Szlovákiából, akár Ukrajnából, mert nyilvánvalóan onnan fogják elsősorban ezeket a villamosenergia szükségleteket ellátni, az egy kilowatt úgynevezett rendszerhasználati díj, és ezért sem emelték egyébként meg. A rendszerhasználati díj az az Opus vállalatcsoportnál fog nyereséget termelni, úgyhogy ez egy fontos dolog. Ugyanez van egyébként a gázzal is.
Ugye van olyan magyar vállalkozás, a péti nitrogénművekre gondolok itt elsősorban, amely gázból állít elő műtrágyát, nem az MVM-től veszi, és nem biztos, hogy orosz gázt vásárol a péti nitrogénművek, hanem valahonnan a világból egy kereskedőn keresztül. Tehát az, hogy a villamosenergiát honnan vásárolják, majd ezek a cégek, az az ő dolguk. Itt a szállítás biztonsága az, ami kérdés, és abban teljesen egyetértek, hogy műszakilag itt nagyon komoly beruházásokra lenne szükség, csak ne felejtsük el, hogy ez a rezsicsökkentéses őrület, ami 10-néhány éve tart, ez oda vezetett, hogy sem a gáz, sem tehát a közüzemek a veszteségből adódóan nem fordítottak kellő mennyiségű pénzt a saját rendszereiknek a karbantartására és fejlesztésére, és ez az a napelemes őrület is például ennek a folyamánya. Köszönöm, hogy látom, hogy vannak jelentkezők. Csak én szeretnék még egy kérdést tenni, és aztán tiétek a szó, hogyha esetleg el tudnád nekünk, hogy röviden el tudnád, hogy mi a helyzet Paks 2-vel. Ez lesz, nem lesz, vagy hogy egyáltalán mi a helyzet, és aztán utána. Szóval Paks 2. Na, szóval az a helyzet, hogy most úgy látszik, legalábbis az információim szerint, hogy most talán elindul a projekt. Itt volt egy ilyen, azt mondom, hogy a 2019-20-21 környékén, amikor ilyen kicsit a kormány is levette a kezét az egészről, és kicsit úgy volt az egész, hogy ha lesz, akkor lesz, ha nem, nem. Most az a verzió van, hogy most, minthogyha visszatette volna a kormány a ütőjére a kezét, és szemmel tartja a dolgokat, és talán van valamiféle haladás. De majd a akkumulátoros témánál vagyunk, mondjuk az már valószínű, hogy nem lesz tandemüzem Paks 1 és Paks 2 között, az a valószínű, hogy nem fog egyszerre a két erőmű üzemelni. A két erőmű együttes üzemében az 4000 megawatt lenne, plusz a meglévő egyéb erőművi formákkal, az mondjuk már a jelenlegi, tehát nem a akkumulátorgyárakat hozzáadott energiaigényeket mondjuk már 100%-ba kiegészíteni. Tehát ha így most 2023. szeptember 10-én meg lenne a Paks 2, akkor 100%-ig önállóak lennénk energiában. Most különben ott tart a dolog, de hát ez annyira nem nagy, ez sajtóban is benne van, hogy elkezdték a gödörásást, a különböző ilyen talajvíz szintsüllyesztést, különben a NAU meg a nemzetközi ilyen szakmai és jogi értelemben véve akkor számít egy atomerőmű építkezés elkezdetnek, hogyha a beton alaplemezt kezdik már kijönteni, szóval jogi értelemben még nem kezdődött el az építkezés, gyakorlati értelemben azért most már épül a paksi erőmű. Hát itt a nagy kérdés az, hogy milyen különböző EU szankciók, meg milyen ilyen céges öntevékenységek, mint hogy hát igazából ugye a Siemens úgy lépett ki a Paks 2-ból, hogy hát igazából nincs rá szankció, de ilyen öncenzúra vagy öntevékenyen úgy döntött, hogy ő akkor valaki megsúgta nekik, hogy nem kéne ebbe a projektbe részt venni, és akkor most ugye a irányítás technikát nem a Siemens, hanem a valószínűleg, nem tudom melyik francia cég fogja adni. Szóval talán biztatóak a Paks 2-vel a dolgok, már aki szerint az atomenergia jó, szerintem jó dolog, sőt tovább megy, és szerintem már rég a Tiszán kéne a harmadik, mit tudom én, Szolnok egyet építeni, de ez az én véleményem. És ezen Tamás is egyetért, hogyha itt föl lehet hangosítani, és talán sokan is a terben, és akkor most köszönjük szépen mind a két szerintem kiváló előadást, és akkor elkezdeném megadni a szót, arra kérek mindenkit, hogy tényleg hogy mindenki szóhoz jusson, próbáljunk röviden és tömegnek maradni. Először
Attilának adnám meg a szót, hogy először is aztán meg megyünk Dani és Róna Péter, Attila kollégával, akkor most talán mindenkinek igyekszünk lehetőséget adni a kérdésre. Köszönöm. Szerintem lesz még alkalom, amikor ilyen részleteiben menő szakmai kivesézést tartunk. Én most leginkább arra szeretnék fókuszálni, hogy működik ez a villamosenergiarendszer, európai villamosenergiarendszer. Az a legfőbb problémája, hogy tőzsdéznek. Tehát egy tipikusan természetes monopólium, mint a villamosenergia termelés, ahol igen, össze kell kombinálni az olcsó termelő és átmenetileg nagyon szükséges csúcserőműveknek a termelését, ez egy drága, a másik olcsó. Ennek a kombinációval kellene kihozni a valós árakat, igen, azok a valós árak, ehelyett tőzsdéznek, és egyesek marha jól keresnek rajta, a másik meg épp, hogy megél. Összességében egyébként nem arról van szó, hogy túl alacsonyak a villamosenergia árak, és nincs pénz a fejlesztésre, hanem arról van szó, megengedik nekik, hogy ne fejlesztenek, és minden pénzt, amit lehet, ami csörög kifér, azt vigyék el profitban. És természetesen olyan cégek vigyék el, amelyek közel állnak mondjuk a szabályozó hatósághoz. Mert hogy 5 forint per kilowattórát meghatározni energiadíjként, miközben a Paksa többelő 13 és 14 forint per kilowattóra áron termel, ez egyszerűen gyalázat. Tehát ezt meg kéne büntetni. Tehát ez európai villamosenergia rendszer beszélünk, nincs magyar szigetüzem, tehát mi az európai hálózatban vagyunk benne, vagy az egész rendszerben, tehát ez egyszerűen szó szerint gyalázat, és ezt szó szerint azért csinálták, mert az államszolgáltató, most nem akarok neveket mondani, az államszolgáltató tulajdonosságnak kellett biztosítani a megfelelő rendszer használati díjat. Akkor meglátják az emberek a szuperjaktot az adóján, akkor jég ott a rendszer használati díjunk. Tehát ez így le is fordítódik. Tehát ezzel szemben, amit mi próbáltam is majd beszélni, ki kell vonni a piacra, ebből a piac logikából, ebből a tőzsdézés őrületből, de ezt meg kell szüntetni ezt a rendszer, és egy fair, elsősorban az állam, a civilizáció működéséhez szükséges energiaellátást biztosító rendszert felépíteni, amit részben, vagy nagyobb részben, inkább nagyobb részben közösségi tulajdonok megcsinálni. Ez nagyon fontos, hogy olyan baloldali alternatívben kell, hogy működjön, meg kell tudják az emberek érteni, egyébként nagyjából is ezt a szuperjaknak a dolgán látom, ezért sokan érti. Egyetlen mondat az akkumulátorokról, tehát az energiatárolás az létfontosságú, az, hogy pont az a típusú akkumulátor és energiatárolás, amit ezek az akkumulátorok jelentenek, ez valóban, ez két különböző dolog. Az elektrifikáció, az elektromos energia felhasználásra szükség van, az, hogy milyen módon mondjuk szuperkondenzátorok, kondenzátorok segítségével, vagy más típusú szivattyús energiatárolók révén tároljuk az energiát, ez szakmai kérdés. Az biztos, hogy túlhajtott dolog, hogy most a lítium-ionos akkumulátorokat csinálnak, le fog csengeni, és egy idő után ott fognak állni a bányák, meg a gyárak, meg a hulladék hegyekben, a fölhalmozott hulladékok, és igenis jogunk van nekünk állampolgárnak tiltakozni, hogy olyan szennyező technológiát telepítsenek a települések mellé, amelyek aztán meg 20 év múlva továbbra is semmi más nem, csak mérgeznek minket. Köszönöm. Köszönjük. És akkor... Dani, így fogom menni sorban. Milyen meg fogom adni a szót, csak mindenki most bármilyen, és utána megyünk tovább. Két laikus kérdés, az egyik a szakszervezeti vezető úrhoz szól. A vendégmunkások azok beintegrálhatóak-e a szakszervezeti tagságba? Ez az egyik kérdése. A másik kérdésem Ricsihez lenne, hogy Bős Nagymaros. Lehet azzal még valamit kezdeni? Majd válaszolom. A végén válaszolom mindenkinek, jó? Hogy így egyben legyen. Bocsánat, elnézést. Borzasztó rossz vagyok belekből. És tényleg csak egy mondatot, hogy ezek szerint, ha igaz, hogy ennyi munkást akarnak behozni, és ilyen olcsó áron, akkor az azt jelenti, hogy Magyarországot konzerválni akarják az alacsony szintű munkabért. Tehát a mi versenyképességünk az tartósan az lesz, hogy alacsony, magyarul, hogy szegények legyünk. Ez csak kérdés, mert ez egyszerűen szinte hihetetlen. Ez. Úgy tűnik, hogy igen. Az úrnak, bocsánat, elnézést nem tudom a nevét, elnézést. Igen. Tömören röviden szeretném.
van a szélerőművel kapcsolatban, amit annak idején elindítottunk, a félben maradt minden. A másik a tiszai vízi erőmű építése kapcsolatban annyit tudok, hogy 1970-es tervből kifolyólag szeretnék még kérdezni. Harmadik, igen, a szélerőmű készülni és a veszélyes hulladék tárolása kapacitásával kapcsolatban. Köszönöm. Minden Attila, az új elnézést. Megint csak nyáron. Tudjuk jól, hogy a kemény szó esett arról, amikor nagy hőség van, akkor fölmelegszik annyira a Duna, hogy csökkenteni kellett a Paks 1-nek a teljesítményét. Erről keveset beszéltek a médiában. De most a 2 lesz, mert fogják, szerintem megcsinálják, a 2 lesz. Akkor hogyan? Tudom, elmagyarázták, hogy van egy megoldás, csak az drágább. De az viszont emelni fogják akkor az áramárát. Köszönöm. Péter? Köszönöm szépen. Érintettként szeretnék hozzászólni, Kótról jöttem, ahol ugye 2 akkumulátor üzem, nem gyár részleg létesül. Az egyik egy veszélyes anyagraktár, ahol az anódokat, katodoknak az anyagát, litiumoxidokat, ezeket fogják tárolni rendkívül mérgező, 7000 tonna kapacitással, és egy akkumulátor összeszerelő a BYD részéről. Ugye itt ez úgy áll ez a téma, hogy egyik civil szervezet bepereltetett, függőben van az engedélyezése. De miért is tiltakozunk mi az akkumulátorgyárat? Nem hisztéria, tiltakozás, nincs nagyon is jogos ez a tiltakozás, mert gyakorlatilag nem látjuk az eredményét, nem látjuk annak az eredményét, hogy a hatóságok hatékonyan közbe tudjanak lépni. Épp ellenkezően. Azt látjuk, hogy a hatóságok dilettánsak, hatóságok korruptak, együttműködnek a gyártókkal, együttműködnek az állammal, és így adnak különböző gyártóknak, ahogy mondta a beszédetben, a polgármesterek és a helyiek teljes kizárásával és tudta nélkül visznek a különböző településekre veszélyesebb dolgokat. És amikor van egy még létező közmeghallgatás, azt látjuk, hogy a hatóságok csak hebeknek, haboknak, fogalmuk sincs. Kérdeztük a vízellátás, ezt most a Gödi Samsungnak a lakossági formáról, kérdeztük a vízellátásról, fogalmuk, kérdeztük az energiállátásáról, a különböző szennyvizekről, semmire konkrétan nem tudtak válaszolni. És ezek fogják ellenőrizni, és ezek ellenőrzik az ottani gyártást. Röhelyes bírságokat szabnak ki. Még egy dolog ezzel kapcsolatban, hogy nem csak villamos energia a probléma Magyarországon, hanem ugye a víz, meg a szennyvízelvezetés. Tehát olyan vízbázisokra települnek ezek a gyárak, amit nem fogunk tudni kielégíteni. Elektromosságot lehet importálni, de vizet, és az nagyon nagy, és most egy kicsit akkor a humán részéről a dolgoknak, nagyon-nagyon álságosan tartom, hogy a munkaerő foglalkoztatására hivatkozunk, ez nem. Munkaerőt lehet foglalkoztatni mezőgazdaságban, cukorgyárakban, élelmiszergyárakban, ruhagyárakban, tehát olyasmi, mint Magyarországon nagyon sok volt, kiürítettek, megszüntettek, most vissza lehetne hozni, hogy legyen foglalkoztatás, és nem akkumulátorgyárakra van szükség. Köszönöm. Én köszönjük Attila, és akkor köszönjük szépen, és akkor Attila létszes, és akkor utána
akkor még a kollega úr, és akkor az lesz a vége, mert utána... Jó, csak tényleg szűk a keret, akkor érintettként akkor ti is, csak tényleg akkor tényleg arra kérnék mindenkit, hogy próbáljuk koncentrálni röviden. Jó, köszönöm szépen. Tomikám, azt hiszem, tudod, miről akarok beszélni. Először szeretnék neked köszönetet mondani a Lenovo miatt. Ugye kevesen tudják azt, még a Kornás Laci, bejelentést kaptam, ugye ismerős a Lenovo-ban dolgozott, hogy munkaerő leépítés van a Lenovo-ba, mert a külföldi munkavállalókat hozzák. Ugye Kornás Laci Isten nyugoszta nekem megígérte, hogy ugye kimegy a országgyűlési képviselőként és sajtótájékoztatót tart emiatt, és sajnos meghalt időközben, és a Tomi vette ezt át, amit nagyon köszönök neked. Ugye több probléma volt a Lenovo, de majd a lényegét elmondod, azt rád bízom. Többek között ugye a legnagyobb probléma az üzemi, nem hogy szakszervezet nem volt, nincs a Lenovo-ban üzemi tanács. Üzemi tanácsok pedig a törvényen írja elő. Tehát ott sokfajta törvénysértés van, úgyhogy Tomikám, majd megkérlek arra, hogy ezt majd a lényegét, úgyhogy köszönöm szépen. Csak arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy ez egy tipikus példa arra, amit előbb itt hallottunk, hogy a helyi közösség döntése szerint lehet befogadni, vagy lehessen majd befogadni ilyen technológiák, ami én nem tudok erre jobb kifejezés, mint a neoliberalista nézeteknek túltengése. Hát, hogyha föltesszük a kérdést azt országos szinten, tessék mondani, ki vállal be egy olyan technológiát, ami ilyen meg olyan problémákkal is járhat, akkor lesz rá jelentkező. Ugyanakkor az országnak, az általános értelemben pedig érdeke, hogy ez egy adott technológia bekerüljön. Azt hiszem, hogy a megoldást ott kell keresni, hogy mérgező hatással járó technológiát befogadni és egyáltalán üzemeltetni nem szabad. Tehát olyan állapotban kell az egészet behozni, illetve üzembe helyezni, amelyik a mérgezésnek a lehetőségét elérhető maximális módon kizárja. Ez mindenkinek és minden esetben az érdeke. De azt meghatározni és attól függővé tenni, hogy mely közösség és hogyan fogadja el, ezt nem lehet, és ez egyértelműen az ipar hogy a fejlesztésnek az érdekeit mindenképpen karírozza. Úgyhogy én ilyen értelemben ezt javasolom, hogy ezzel a megkötéssel értelmezzük azt, hogy a helyi közösségnek mihez van kedve, értelme, érzéke, mert hogyha országos érdek, akkor ez túl kell ezen lépni. Köszönjük szépen! És akkor bátor tegyen egy tiszta hangot szeretnénk így a végre, csak tényleg nagyon futunk ki az időben. Akkor megpróbálom, hogy kicsit részletesen mert nehéz. Csak nincs rá idő. Kicsit részletesen lesz a Bartók-terényei dolgot. Minden dolog elhangzott már azzal kapcsolatosan, én akarok mondani. Először is az ellenőrzés. Először az, hogy a telep, mikor megindul, arra engedély legyen, mert Bartók-terényen ez egyik se volt. A telephely engedély nem volt arra, hogy beüzemeljék az üzletet. A másik dolog az, hogy nem olyan munkahely kell, ahol az ember keres 130-140 ezer forintot, azért nem fog elmenni egy ilyen helyre dolgozni. Aki meg oda elmegy, a saját felelősségre megy oda, mert semmiféle védőeszköz, semmiféle nincs biztosítva. Azokat a törvényességeket nem tartottak be, amit Dél-Koreában be kellett volna tartani, az ottani törvényesség szerint. Tehát ezek ma fel vannak vérve, én ezt nem értelem mondom. A másik dolog az, hogy most, hogy föl van függesztve. Nem, hogy bezartak, föl van függesztve bizonyos időben. Még ezeket a dolgokat még nem csinálja. A másik dolog az, hogy az tisztos volt, hogy az ország vesz ki. Ennyi autó gyár mellé, meg ennyi ide kell. Valósan. Az, hogy az önkormányzati polgármester nem tud róla, ez nem igaz. Ezeket a polgármestereket kiviszik oda, hogy nézze meg, hogy ott mi van, és akkor ott elkezdnek őzön és hazajön, és akkor még ők aludják, hogy ez menjen tovább. De nem ilyen feltételekben. A másik dolog, azt nem felejtsük el, hogy ott volt az Avasári dolog. Biztos, hogy volt.
Senki nem tudott róla, az ottani polgármester sem tudott róla, és több ezer tonna ilyen veszélyes hulladék egyszerűen csak leraktak. Hát ilyet meg lehet csinálni az országban. Az, hogy ez kell, gazdaságnak, hogy mindenkinek, az ember is kell hozzá. És ha ezeket nem veszik figyelembe, akkor volt baj. És ilyeneket nem szabad megengedni. Ott van Tiklad. A tikladi személytelep, vagy veszélyes hulladék telepet, ezt is a Balaton terényenyeik, ezek hoztak felségre, mert mentek utána, hogy mik vannak. Tehát ez csak kettő is. Itt az a másik dolog az, hogy azt előbb is elmondani, hogy külön kell válaszolni, külön. Az, hogy van egy új üzem, ahol majd ezeket a feltételeket gondolom biztosítjuk. Még van egy olyan, hogy egy épületbe betelepítenek oda valakit, hogy fontos lett Balatonban így történt, betelepítenek oda valamit, van 4 darab darálógép, mert az van, hogy nagy teljesítmény darálógépeket begyulladva az üzem, ott van volt tűzoltósaktól kezdve, akik kimentek ellenőrizni, az fertőzést kaptak. Tehát a minisztériumból jöttek ellenőrizni, nem ott helyőt, minisztérium fertőzést kaptak. Tehát itt ilyen dolgok vannak. Ezeket kell megakadályozni, és senki nem figyel oda. Most már halljuk, hogy most majd foglalkoznak vele. Nekünk szerencség volt abban, hogy volt egy ilyen, hogy alapnyomozó, akinek volt kapcsolata Amerikában, Kóreában, meg az ottani szervezetekkel is, ezt mindent nyomozva. Tehát én azért mondom, hogy ezek a dolgok, ez mindenhol probléma szerintem, ahol ilyenben van, ahol ilyen üzemek vannak. És a kóreai üzemekkel van majd. Tehát nem a kínai üzemekkel, az új üzemekkel, a kóreaiakkal, amik innen behoz, itt ledarálják a rossz akkumulátorokat, innen kiviszik az alapanyagot, a kort, Kóreába, ott a nemes fényeket kiszerik belőle, az hozzak ide vissza. Ide hozzak vissza. Tehát azt senki nem nézi, hogy ezek mennyibe kerül. Ki foglalkozott vele, senki nem foglalkozott. Tehát én annyit szeretném mondani, hogy válaszok el az, hogy van egy akkumulátorgyár, hogy van egy ilyen. Egy ilyen megsemmisítő, mert az. Köszönjük szépen. Annak kérem, hogy akkor válaszolok, Tamás esetleg kezdette, és akkor a végén köszönöm szépen. Hát ugye minden egyes felszólalásnál visszavezethető arra, amit én is mondok, hogy itt az ellenőrző rendszer, tehát azt a hálózatot kell a kormányzatnak kiépíteni, ami független. Én azért nem gondolom azt, hogy akik kimennek ellenőrizni, azok korruptak, hanem itt nem erről van szó, hanem egyszerűen a hatóságnak ki van adva a kormányzati szinten. Hát ez a korrupció maga. Na de nem az korrumpálódik, aki kimegy az ellenőrizni, hanem maga a rendszer korrupt, illetve nem működik az a rendszer, aminek működnie kellene. Ami a veszélyességet illeti, hát akkor az állattenyésztésben a tenyésztést is be kéne tiltani, mert az is veszélyes a környezetre, vagy ránk nézve, tehát én azt gondolom, hogy azért ebből a szempontból valóban azoknak az előírásoknak kellene megfelelni egyáltalán, amik az Európai Unión belül is igen szigorúak, és ugyanakkor megint visszatérünk arra, hogy az ellenőrzési rendszer hogyan működik. Ami a humán erőforrást illeti, illetve a bért, igen, én is ettől tartok, hogy ahelyett, hogy a hozzáadott értékű, magasan hozzáadott értékű befektetéseket preferálna ez a kormányzat, ellenkező teszi, az alacsony hozzáadott értékű beruházásokat támogatja, és hogyha megnézzük azt, hogy Európa nyugati felében mely cégek ruháznak be, és ide mik jönnek, az látszik, hogy a kínai, tehát az ázsiaiak esetében sem a technológia az magas szintű, nincs kérdés, a kínai akkumulátorgyártás technológiája magas színvonalú. Itt a szükséges humán erőforrás képzettségi szintje az, ami már a nyugat-európai különböző kollektív szerződések és maga a munkaerőpiac már nem tud olyan szinten finanszírozni, hogy az gazdaságos legyen a beruházónak. Azért jön ide a koreai és a kínai beruházó. Ennek köszönhetően tartok tőle, hogy a bérszínvonal alacsonyan marad operátori kategóriában egészen biztos. Tehát ezt Paragrászló is megmondta jó néhány hónappal ezelőtt,
hogy itt a Magyarország versenyképességének megtartása az alacsony bérszínvonal megtartása, hát ezt azért nem így gondolom. Úgyhogy ez mindenféleképpen ezen módosítani kell, és az, hogy az önkormányzatok szintjén az egyes képviselők vagy a jövő éven megválasztott polgármesterek mennyire tudnak a sarkukra állni, ezt nyilvánvalóan a szavazóknak kell eldönteni, és én azt gondolom, hogy ez egy fontos kérdés lesz adott esetben a jövő évi választások során. Először is csatlakoznék a Tamáshoz, tehát valóban az egy komoly probléma, hogy a kormány mindig azt játsz el, hogy van valami szabályrendszer, ami amúgy úgy, ahogy életképes, meg működőképes lenne, és akkor saját érdekei szerint azt majd akár a választásokról, akár egy munkavédelmi törvényről, akár egy tűzvédelmi, vagy bármilyen veszélyes anyagokkal kapcsolatos szabályrendszert, azt úgy átírja, hogy neki éppen az aktuális érdekei diktálják. Tehát ez abszolút csatlakozok, hogy ez egy komoly probléma. A bérszínvonalhoz kapcsolódóan ennek szerintem egy hibás kormányzati politika, mert pont most olvastam a napokban, hogy ugye relatív nagyon hasonló történelmi fejlődésű ország Csehország, hogy ott ugye inkább a kutatásfejlesztés, meg a magasabb hozzáadott értékű, és a bérszínvonal is jóval magasabb lett ezáltal, tehát szerintem nekünk is nem most, hanem 10-15 évvel ezelőtt ezen az úton kellett volna elindulni. Na de itt voltak kérdések, az első az Attilái volt. Ez az áramtőzsde, ez igen, ez amúgy borzasztó, tehát hogy, és az a baj, hogy nem csak az áramtőzsdén nem csak a ipari, meg a fogyasztók vannak, hanem pénzpiaci résztvevők. Tehát bankok vásárolgatnak áramot, aztán ha még följebb megy az ára, akkor eladják, tehát hogy ezt így játszanak vele, mint bármilyen tőzsdei játék, és akkor ide-oda tologatják az áramnak az árát. Ez nagyon jó móka, ha milliárdos az ember, nem annyira jó móka, mondjuk bérből, meg fizetésből akar megélni, de különben itt a háború kitörésénél nem csak az árammal játszottak ilyet, hanem ami teljesen értelmezhetetlen, hogy milyen környezetvédelmi megfontolás az, hogy a széndioxid kvóta is tőzsdén van. Tehát a széndioxidnak van egy tonnánkénti ára, és akkor volt ilyen 10-12 euró körül, és akkor lehetett sejteni a háború kitörése után, hogy ez az ár el fog szabadulni, mert bejönnek újra a szenes erőművek, meg ilyen tűzoltás jelleggel csomó nagy széndioxid kibocsátó üzem be fog indulni, és akkor mindenki bevásárol, többek közt amúgy nagyon trükkösen az oroszok is csomó európai széndioxid kvótát megvásároltak, és akkor felmegy gyönyörűen 10-12 eurós árfolyamról 80 euróra az ár, és akkor még gyorsan mielőtt kidobták őket a szívbe, leadták, és köszönjük szépen, nagyon jót kerestek rajta. Akkor volt szó itt még a Bős-Nagymarosra. A Bős-Nagymaros az igazából bármikor meg lehetne építeni, tehát hogy nincsen fizikai vagy technológiai korlátja. Az egy másik kérdés, hogy miután szétpereskedtük magunkat a szlovák köztársasággal, még végigcsináltuk ezt a cirkuszt, utána még egyszer beállni ebbe a dologba, már megérnie, de én adott esetben látok mellette érveket, hogy meg lehetne akár azt is csinálni. Szélerőmű és különböző megújulók. Ezzel meg az a baj, hogy ha nézzünk egy napi ilyen energiadiagramot, akkor azt lehet látni, hogy van egy alapteljesítmény, meg van egy teljesítményigénye az országnak, és akkor azt lehet látni, hogy mondjuk most ilyen dél 1 óra környékén a nap erőművekkel együtt önellátta az ország, tehát megvan az ilyen 6000 megawatt, aztán este 800-el is tűnik, és visszaesünk a 4000 megawatthoz, tehát ehhez hozzászervezni az ipart, meg az életet egy kicsit nehéz, és még mindig ott tartunk, hogy csak ötletek, meg kísérleti módszerek vannak arra, hogy ilyen nagy tételben, nagy mennyiségben ezt az energiát eltároljuk. Volt szó itt a paksi Dunavízről,
Ez egy valid szakmai vita, itt valóban vannak pro és kontra érvek, különben maga a projektnek az egyik fővédnöke, a Aszódi Attila is azzal érvel, hogy szerinte is kéne egy nedves hűtőtorony a Paks 2 mellé, hogyha a Dunának a hőterhelése elérne egy bizonyos szintet, akkor ezt a nedves hűtőtornyot be lehetne ilyen segédüzemként kapcsolni a hűtési rendszerbe. Különben a különböző erőművi hűtési rendszerek közül a tenger és a folyóhűtés a leghatékonyabb, legjobban és legolcsóbb is. A hűtőtornyok valóban nem egy annyira olcsó és hatékony dolgok, de én is amúgy azon a véleményen vagyok, hogy érdemes lenne a Paks 2-es projekthez hozzátervezni egy hűtőtornyot, ráadásul szekunder, illetve terciár köri dologról beszélünk, tehát annyira még a NAUI meg az OAH-nak se kéne ebbe belekötnie, vagy ilyen több évtizedes engedélyeztetésen végigvinni. És akkor végezetül itt volt szó még egy gondolat erejéig itt a Basáról. A Basáron különben, mivel nettó 10 kilométerre lakok tőle, az volt, hogy volt valóban egy hulladékfeldolgozó, aminek a tevékenységi körében amúgy nem volt benne ez az akkumulátor, meg ilyen veszélyes vegyipari hulladékoknak a feldolgozása, de az a hulladékfeldolgozó, hogy nem tudom én, 10-20 éve működött, csak konkrétan ez a tevékenységi kör nem volt neki engedélyezve, és ezzel gyakorlatilag lebuktak egy ellenőrzésen, fel is számolták, meg tényleg ilyen 10 milliós nagyságrendben megbüntették, ráadásul ez nem egy ilyen nagy cégről beszélünk, tehát itt még a 10 milliós büntetés az még akár fájdalmas is lehet, ellentétben mondjuk egy Samsungnál, ahol ez a büntetés szerintem a napi árbevételnek a 10%-a. Így nagyjából én ennyit szerettem volna. Nagyon szépen köszönöm a előadóknak és a hallgatóságnak is a tartalmas gondolatokat és kérdéseket. Én azt gondolom, hogy hát ez nem egy túl jó kép volt, amit most itt fölfestettünk, de csak reménykedni tudunk, hogy akár Debrecenben, akár országos szinten, akár máshogy is a mi politikai közösségünk tud majd tenni, hogy javítsunk a helyzet elérhető szakmai érvek mentén tudunk ebbe az ügybe beleszólni. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük ezt a munkát, amit most elvégeztünk az elmúlt egy órában. Köszönjük szépen!